Na, szevasztok! A legtöbb magyar militária gyűjtő szeretne egy repülőtisztítőrt a polcán tudni. Igazuk van, szép darab, értékes tétel lehet bárki gyűjteményében. Van is rá kereslet. De van egy kis probléma. Mivel kereslet van, a szegényes kínálatot folyamatosan pótolják, vagyis durván hamisítják, az pedig, hogy egy utánzatot egy eredeti áráért szerezzünk be, elég drága mulatság. A videómat segítségnek szánom, kiindulópontnak, nem ultima rációnak. ...1930-ban a légügyi hivatal tisztviselői, értsd az akkor még rejtetten létező légierők tisztjei számára új, megkülönböztető egyenruhát terveztek. Az egyenruha egy része volt az oldalfegyver is, amit egy tőr testesített meg. A szabályzatban a tőr részletesen leírásra került, és rajzot is mellékeltek róla a készítők. A penge díszítését a leírás 34-es számú ábrája tünteti fel. Ha csak olvassuk, nem sokat értünk belőle, de ha nézzük is közben egy példányon, mit ír le a szabályzat, akár meg is tanulhatjuk, rögzülni fog. Az 1944-es keltezésű F8 számú szolgálati könyv szintén tartalmaz egy, a korábbinál még részletesebb, de bizonyos adatok tekintetében eltérő leírást, illetve ábrát is a repülőtisztítőrről. A Militária Modell magazin is elég régi, a 90-es évek elején jelent meg néhány szám belőle, az is foglalkozott a repülőtisztítőrrel. Ez már nem egyértelműen autentikus forrás, de talán még támaszkodhatunk rá valamennyire. A kedvenc néhai Militária magazinom legelső számában is szerepelt a repülődísztőr. Ez a bemutató is az 1930-as ősforráson alapul, sajnos elég rövid, ehhez mérten a képanyag is korlátozott. Szintén említi a repülőtisztítőrt a Nemzetközi Magyar Katonai Hagyományőrző Egyesület Magyar Front nevű időszaki lapjának 2019 tavaszi tematikus száma, amiben a horthy-korszak tőreiről és a fantáziadarabokról is olvashatunk, szintén képanyaggal megtámogatva. A források egyike-másika méreteket is közöl, fésüljük össze ezeket. Láthatjuk, hogy vannak eltérések az adatok között. Mennyire tudunk ezekre támaszkodni? Nézzük meg. Érjük meg a nálam lévő két tőrt. Az első táblázatban rögzített forrásadatok tehát kiindulási alapnak jók, de ezek a méretek némileg változhatnak, bár nem túl nagy mértékben. A legjobb ugyanakkor, ha tényleg csak kiindulópontnak tekintjük ezt az adatösszességet, inkább a tőr jellemzőit vizsgáljuk meg jobban, és értékeljük összességében. Nézzük meg tehát, hogy néz ki a valóságban egy korabeli és egy után gyártott tőr. A kezemben lévők közül az egyik eredeti, korabeli darab, a másik egy korai, jobb minőségű utánzat. Az eredetiségükről hozzáértőket kérdeztem, nem egyedül döntöttem a kérdésben. Első felületes pillantásra ugyanolyannak tűnhetnek, másodikra is csak egymás variációinak látszanak. Ám tüzetesen szemügyre véve őket már észrevehetjük a különbségeket. Az azóta megszűnt szurony.com nevű fórumon volt régen egy cikk, amiben valaki rögzítette, ő mi alapján dönt az eredetiség kérdésében. A Gentleman's Military Interest Club egyik témája, illetve a Facebook számos bejegyzése is foglalkozott már ugyanezzel, igyekeztem itt összegyűjteni ezeket, vegyük sorra őket. Ha így a hüvelyében megnézünk egy tőrt, már akkor is megpróbálhatjuk megítélni, mivel van dolgunk. Haladjunk sorban. A másolatoknál a hüvely végén a gomb felett a minta tűreszelővel van kiigazítva, pedig az eredeti nem olyan, tobozpikkelyt utánzó, hasonlóan a gyöngysor alatt láthatóhoz. Ez a saját tapasztalataim szerint részben helytálló, az új darabokon még sosem láttam a tobozpikkely díszítést, csak legfeljebb rombusz mintát, de a legtöbb eredetin sincs olyan szépen kidolgozva az alsó díszítés, mint a felső, noha ezeken a rovátkák vésettek, egész biztos nem reszelve vannak.
A nagyobb tobozdíszítésnél szintén lehet eltérés. Ha a saját példányaimat megnézzük, azokon az látható, hogy bár a minta egyezik, az eredeti sokkal plastikusabb, a hegyek és völgyek között jóval nagyobb az eltérés, mint a replikánál. Azt is mondja a szurony.com, hogy a két hüvelyfél élben van forrasztva, a függesztőszemek a másolatoknál a címeres félen vannak, vele együtt öntve. Az eredetieken a szemek külön darabok, a forrasztás vonala ezeket metzi. Aggályra adhat okot a függesztő szemek vertikális elhelyezkedése is. Ugyebár a hüvely szélétől 1 és 8 centire kéne lenniük. Az eredetieken a leírásban foglaltaknak megfelelően az alsó függesztőszem nem a sima rész közepén, hanem feljebb van. A replikák címerei túl szépek, az eredeti darabok kevésbé kidolgozottak. Esetemben ez is igaz, a másolat esetében a címer vörös mezőiben jóval élesebbek a vonalak, a levelek részletesebbek, a korona is sokkal jobban cicomázott. Feljebb haladva a turul kerül a szemünk elé. A szurony.com szerzője szerint a másolatoknál a fémöntés során a hőtágulás jelensége miatt a másolatok az eredeti mintához képest összezsugorodnak, rövidülnek. Ezen két példány esetében a szélességbeli méreteltérés 8 mm az eredeti javára. A másolatokon ezen felül a madár testének részletei teljesen elmosódottak, felismerhetetlenek olyan helyeken is, ahol bizonyosan nem kophattak volna meg. Ha a markolat hátsó felét nézzük, ott, amennyiben olvastuk a korabeli leírásokat, egy gombot fogunk keresni. Ez eredeti darabokon megvan, a másolatok egy részéről viszont hiányzik. Vannak replikák kioldó gombbal is, de akkor azok jellemzően a markolatvassal egy vonalban a fémtest furatán keresztül bukkannak fel, nem pedig a markolat végén a pengenyakon lévő rugóra szegecselve látszanak. A markolat a leírás szerint ébenfából készült, de ez a valóságban viszonylag ritka, a festett fa gyakoribb, ez látható is néhány darabon, amelyen a sötét lakkozás megkopott. Az újonnan készült példányok fogantyúja ugyanakkor a leggyakrabban színezett műgyanta. A markolat gombja, a turulfej eredeti példányokon sok esetben egy csavarral van a markolatban megbúvó pengenyakhoz rögzítve, ez a csavar lehet a gomb tetején, de akár a madár nyakán is. Nem perdöntő a bizonyíték, eredetiek is készültek csavar nélkül is, a másolatokon viszont biztosan nem lesz csavar. Ha a tört kihúzzuk a hüvelyből, láthatóvá válik a penge. Rombusz keresztmetszetű, nikkelezett. A kínált darabé nem ilyen? Akkor vigyázás van. A penge az eredeti leírás ábrája szerint karcolt mintával van ellátva. Előfordulnak ilyenek, nekem is ilyen van, de ez nem perdöntő, nem minden jó darab lett díszítve. Ami gyanús kell, hogy legyen, az a másik két gyakran látható díszítés a pengén. Az egyik a savmaratott nevesítés, XY hadnagy vagy főhadnagy úrnak is egy évszám, a leggyakoribb ezek közül. Ez a legtöbb forrás szerint nem volt gyakorlat a repülőtőröknél. A másik az aranyozott címer és a körülötte elhelyezett szintén maratott díszítmény. Ez is szép, ügyesen van megcsinálva, de hozzáértők szerint nem autentikus. Jó magam, óvakodom mindkettőtől. A penge tövénél gyakori a beütők alkalmazása. Ez lehet egy címerpajzs, lehet szám, lehet a készítő megjelölése, vagy ezek kombinációja. A létezett készítők közül Mészáros Lajos és Kozák Antal volt a legismertebb, a hamisítványokon előszeretettel alkalmazzák az ő megjelölésüket, legyünk óvatosak. A szakavatottak tehát ezeket a tulajdonságokat vizsgálják egy új darab beszerzésénél, megítélése során. Aki ért a repülőtőrökhöz, azt mondja, hogy ne egy-egy dolgot vizsgáljunk a fentiek közül, hanem igyekezzünk mindent megnézni rajta, és a tapasztalatainkat összességükben értékeljük. Ha a kezünkbe kerül egy addig nem látott darab, mérjük meg, vizsgáljuk meg a hüvelyt, a függesztő szemeket,
a turult, a kioldó gombot, a markolatot, a pengét. Lehetnek eltérések a fentiektől, ám ha ezek az eltérések számosak vagy jelentősek, azért óvatosan járjunk el. Hát ennyi fért ebbe a videóba. Remélem, hogy segítettem azoknak, akik még csak fontolgatják egy repülőtisztitőr megvásárlását, és nem fognak beleugrani valamibe, ami akár komoly tanulópénz is lehet számukra. Ha tetszett ez az összeállítás, a like gombra kattintással ezt mások tudomására is hozhatod, vagy fel is iratkozhatsz a csatornára, hogy ne maradj le egy esetleges hasonló információcsomagról. Ha most jársz itt első alkalommal, nézd meg a többi videómat is, biztosan találsz köztük olyasmit, ami érdekelhet. Köszönöm a figyelmet, szevasztok!